Sok szeretettel köszöntünk mindenkit, ez az S1GP első hivatalos podcastja. Engem Szerecki Ádámnak hívnak, sportriporter vagyok. Mivel elindult a világbajnokság Spanyolországban, ezért gondoltam leülök beszélgetni Kardos Gergővel és Berecki Dáviddal, két magyar versenyzővel, hogy ők hogy élték meg ezt az első hétvégét, már csak azért is, mert Kardos Gergő országos Open bajnokként ért a sporthoz, és egy csomó olyan kérdésre tud válaszolni, amire én például nem tudnék. A másik vendégem pedig Berecki Dávid, aki amellett, hogy 2024-es osztrák bajnok, emellett az Európa-bajnokságban ezen a hétvégén mind a két futamban 22 ponttal a második helyen végeztél, ami azt jelenti, hogy mindösszesen 6 pont hátrányban várod a második verseny hétvégét, ami majd Olaszországban lesz, és hát első körben ehhez nagyon-nagyon gratulálunk. Köszönöm szépen. És hogyha felmerülne valakiben, hogy miért Dáviddal és Gergővel beszélgetek, hát ezért, mert ők ott ülnek ezen a motoron, és futni fognak azon a verseny hétvégén is, amit nagyon várunk Visontán. Elkezdődött a szezon. Igen. Mégpedig Spanyolországban, Albaidában kezdődött a szezon most hétvégén, és mielőtt bármilyen részletről beszélnénk, gratuláljunk Dávidnak, mert a saját versenyeidben mind a kettőben második helyezett lettél, és azért ez egy nagyon meredek eredmény így rögtön az elejére. Számítottál erre? Hát arra számítottam, hogy mentálisan nagyon sokat sikerült fejlődnöm a tavalyi évhez képest, viszont az, hogy ennyire jól fog sikerülni, és ennyire jó eredményt fogok tudni kihozni magamból, ennyire nem számítottam rá. De amikor már pénteken az első szabad edzésen éreztem, hogy ezen a hétvégén minden eredményt meg tudok tenni, amit szeretnék. Elképesztő. Azt nézem, hogy így most a második helyen állsz, ugye a második helyezésért 22 pontot kapsz futamonként, és ugye egyelőre ez a második hely, 2022 pontot Igen. szereztél. Gergő, hozzád fordulok, hogyan készül fel mentálisan egy versenyző egy ilyen küzdelemre, mert ugye azt hinné az ember, hogy ez egy fizikai sport, és azon, hogy húzod a gázt, és ügyesen veszed a kanyart, és ügyesen mész át az aszfaltra, de mentálisan hogyan készülsz fel egy ilyen versenyre? Hát igen, sokan azt hiszik, hogy fizikálisan, aki a toppon van, az biztos, hogy ott lesz az elejében, de ez nem mindig így van, és ezt tapasztaltam is sokszor, tehát hogy volt, nagyon jó formában voltam, úgy éreztem, és egyébként így is volt, csak amikor jön a verseny, az egy másik stresszfaktor, és olyankor van az, amikor elizgulod például, vagy nem vagy ott fejben a versenyen, és ugye egy ilyen verseny az kintről lehet, hogy nem olyan hosszú idő, ez a 15-20-25 perc, ez lehet, hogy nem olyan sok, viszont ez belül, ez egy örökkévalóságnak tűnik egyébként, mikor előmész, nyilván akkor hátul az már másik téma, de nekem is volt olyan, hogy edzéseken nagyon jól ment, viszont amikor jött a verseny, akkor jött ez a stressz, az adrenalin, és elkezdett bedurranni például a karom, ami sosem jött eddig elő, viszont a versenyen az adrenalin és a stressz miatt ez előjött, de hogyha rendesen fel vagy készül a versenyre mentálisan is, akkor ezeket ki lehet küszöbölni. Dávid, hogy készülsz fel te mentálisan? Hát nekem az egyik legfontosabb dolog az a mentális felkészülésben az, hogy nagyon sokszor körbe megyek fejben a pályán, az adott pályával, ahol megyünk, hiszen ez nagyon sokat tud például segíteni, hogy átgondolom fejbe, hogy például ha voltam ott az előző évben, miket rontottam el, hol kellene egy picit nagyobb gázokat húzni, rövidebb féktávokat venni, tehát hogy nekem ez, hogy körbe megyek a pályán és futam előtt nagyon sokszor, tehát amikor utazunk, akkor is, nekem ez segített a legtöbbet. Mesélj nekem akkor egy kicsit az albaidi pályáról. Az albaidai pálya egy nagyon technikás és csúszós aszfalttal rendelkező szupermotó pálya, aminek az offroadja egy nagyon izgalmas résszel kezdődik, hiszen... Gyakorlatilag egy ilyen lejtőn. Igen, egy ilyen katlamba kell leugranunk. Igen, ezt érdemes. Közben mondom a hallgatóinknak, hogy érdemes a YouTube-on megnézni az ezzel kapcsolatos felvételeket, mert hogy ott jól látni, ugye van összefoglaló erről a hétvégéről, és egy ilyen nagyon különleges, szóval igen, nem akartalak félbeszakítani, szóval lemész egy ilyen katlamba. Igen, majd utána, ugye ahogy lemész a katlamba, az egy picit balra fordít, majd utána van egy jobbos kanyar, amiből egy nagyon jó kigyorsítást kell venned, hogy jó tempóval fölbírjál menni, mert egy picit, nem azt mondom, hogy síratófal, de egy picit ilyen fölfelébe kell fölmenni. Síratófal. Nem egy síratófal? Úgyhogy... Van egy ilyen pálya egyébként, egy cross pálya Magyarországon Piliscsében, és ott hívják így egyik ugrató síratófal, mert oda szoktak jönni a mentőhelikopterek egyébként, és az egy ilyen nagyobb ugrás, és ott igen, veszélyesebb, igen. Mondjuk el azoknak a kedvéért, akik esetleg nem ismernek egy ilyen versenyhétvégét, nagyon röviden, Gergő, hogy hogyan épül fel egy ilyen versenyhétvége, hogy vannak a futamok? Hát
Teljesen más, most a VB-ről beszélünk, ugye? Igen. Hát a VB-s hétvégék azok egy kicsit hosszabbak, mint például a magyar, vagy bármelyik másik. Itt már csütörtök, péntektől, hát csütörtökön mindenki más lesz, de péntektől kezdődik igazából a hétvége. Ott vannak szabad edzések, ott igazából csak szabad edzés van, szombattól kezdődnek az időmérők, és ugye 2 időmérő van, utána pedig van ugye az első verseny, ez szombaton. Így van. És utána lesz majd 2 verseny vasárnap. Szóval elég hosszú. Mi a különbség? Van különbség a versenyek között? Van. Az első verseny az igazából egy teljesen normális futam, se nem hosszabb, se nem rövidebb. Utána van viszont egy ilyen, hogy is hívják ezt? Fast race. Egy fast race, igen. Az ugye nyilván rövidebb, hogy benne is van a nevében. És utána a vasárnapi futam, az a long race, az a leghosszabb az összes közül. De nyilván a Superfine, igen, az a legfárasztóbb is. És jól emlékszem, hogy ott kötelező a Joker körre is elmenni egyszer, és ez csak vasárnap kötelező? Igen, ez egy... Igazából ugyanazon pályán megyünk, csak van egy kijelölt szakasz, általában offroadon, ahol kell menni egy 15-20-25 méterrel hosszabb pályán, és ezt minden versenyzőnek használnia kell a versenyben egyszer. Az mindegy, hogy mikor, bármikor használható, viszont egyszer kötelező is, hogyha nem használod, akkor az büntetéssel jár. Dávid, mi a cél ennek a Joker körnek? Ez direkt hátráltatás? Vagy hát ez a Joker line az úgy működik, hogy mindenkinek teljesíteni kell a futamba ugye egyszer, és hogyha kimész, tehát ez nagyon, a Superfine az egy nagyon komoly taktikai játék is, mert el kell döntened, hogy mi a jó időszak kimenned, például amikor mennyire vannak lemaradva mögötted, vagy mennyire vagy rajta az előtted lévőn. Tehát, hogy ezt úgy tudnám, hogy megkeveri a kártyákat nagyon, tényleg? És még izgalmasabbá teszi a futamot, mert így előzések nélkül pozíciók cserélődnek. Mindkettőtöket kérdezem külön-külön, ti mikor mennétek ki a Joker körre, ha választhattok? Mondja csak. Kezdte. Egyiket se tudja, akkor mondom én. Hát én igazából nem tudom, mert még nem voltam ilyen versenyen, még ahol nem gondolkodtál. Igen, szóval nekem ez az első világbajnokságom, de ez ugye helyzettől függ, mert ugye nem mindegy, például, hogyha vannak mögötted vagy előtted, ez ugye versenyben derül ki, hogy érzed-e, hogy gyorsabb vagy-e az előtted lévőknél, mert akkor igazából érdemesebb előbb szerintem kimenni a Joker körre, és utána, mert nem érdemes harcolni vele, amíg időt vesztesz. Tehát én először kimennék inkább a Joker körre, és utána ugye neki is ki kell mennie, szóval nekem majd előzés nélkül tudom majd őt igazából megelőzni, amivel én nem vesztek időt. Egyébként ez jellemző erre a sportra is, mert például a Forma 1 világában az abszolút létező dolog, hogy koszos levegőben nehezebb előzni. Ez a szupermotornál is így van, hogyha valaki közvetlen előttetek megy, akkor lassabb tempót tudtok motorozni, mint hogyha nincs előttetek senki. Hát ez attól függ, hogyha lassabb pilóta van előtted, akkor nyilván lassabbat, de például nálunk a szélárnyék az nagyon sokat tud segíteni. Tehát tényleg? Eszméletlen durva, hogy amikor például előzni akarsz, ha egy tökéletes előzést akarsz végrehajtani, hogyha nem vagy körülbelül 50 centin belül a kerekénél, akkor nehéz nagyon előzni, vagy nagyon nagy féktávot kell venned, hogy bebír betődni mellé, különben lesodródsz az ívről, tehát hogy nagyon összetett feladat. Te még nem mondtad, hogy te mikor mennél el a Joker körre? Hát attól függ, ha nagyon le lennének maradva mögöttem, akkor le tudnám az elején, vagy a közepe felé, viszont ha rajtam lennének, akkor viszont más lenne a helyzet. Ezt így nehéz elmagyarázni, mert attól függ, hogy mennyire vannak lemaradva előttem, vagy mennyire vannak közel hozzám. Mennyire emberközeli, mennyire darálós, mennyire dinamikus ez a sport, hogy élitek meg? Nyilvánvalóan a motoron ülve ez egy másfajta dolog, de mennyire ragad magával az a fajta lendület, amit ilyenkor a versenyek alatt érezni? Mert hogyha megnézzük például ennek a hétvégének a felvételeit, amit én megnéztem, azért nagyon komoly sebességgel nyomjátok ti ott. Hát igen, de itt igazából nem is a sebesség, ami úgymond izgalmas, meg amitől dinamikus ez a szupermotószakág, hanem mert ugye nem megyünk, itt nincsenek olyan hosszú egyenesek, tehát hogy a motor is csak 450 köbcent, és igaz, hogy 80 lóerő körüli motorok vannak, de maximum ilyen 100-160-nal szoktak menni egyenesbe, ami egyébként a motorsportban nem egy olyan nagy szám. Hát ott nem, de egyébként alapvetően az egyébként igen, de itt igazából inkább a kanyarok, meg amilyen sebességgel bemennek a féktávon, egykeréken,
akkor a gyors kanyarok egymás után, ez ugye a gyorságében ugye sokkal nagyobb a pálya, tehát nyújtottabbak a kanyarok, itt viszont minden olyan gyorsan történik, és igazából mondani kapkodni kell ahhoz, hogy tökéletes legyen a kör. Igen, ez nagyon jó, hogy mondtad ezt, Gergő, hogy kapkodni kell. Mennyire kapkodós ez a sport? Mennyire érzitek a motoron ülve, hogy pillanatok alatt kell nagyon fontos döntéseket meghozni, és mindig rohantok a saját eredményetek után? Hát én ezt úgy gondolom, hogy időmérőn kell kapkodni, de tudatosan kell kapkodni. Hiszen ha valamit túlvállalod magadat, akkor inkább buksz 5/10 és nem mész be olyan féktávval, mint hogy kockáztass egy gyors körön, ami eddig nagyon patika kör lenne például, mint hogy azzal elbukja akár másodperceket is, hogyha például lesodródsz az évről. Tehát, hogy eléggé gyorsan kell például, hogyha mondjuk előzni akarsz, akkor hirtelen kell arrébb rántani a kormányt, vagy hogyha valami esés van előtted, akkor is nagyon fontos a reakcióidőd is, hogy milyen gyorsan tudsz lereagálni egy adott szituációt, vagy például, hogy Sűrűek az esések egyébként? Mik a tapasztalatok? Ebben a sportban igen. Igen. Nagyon sokan nagyon agresszívak, és ugye szűk a pálya. Tehát, hogy itt muszáj úgy előzni, hogy hát ugye nem is muszáj, de itt általában úgy előznek, hogy hozzáérnek a másikhoz könyökkel, akár motorral, és ebben a sportában nem olyan szigorúak a szabályok, szóval ezek a kis ütközések, megtámasztjuk a féktávon a másikat egymáson, tehát a motorral, ezek itt elfogadottak, ami hát néha tud kicsit túl extrém is lenni, de ez is jó ebben a sportban igazából. Sok feszültség van egyébként ilyen tekintetben? Tehát szoktak nagy viták lenni futamok után, hogy kilöktél, nekem jöttél a Volt, igen. Itthon is volt például a magyar OB-n, volt egy srác, aki ő viszont már az egy másik szint volt, tehát az nem ő már nem sportszerű volt, hanem az a már csak azért is neked, még majd megtámasztom. De hát igen, ez már szabálytalanság, tehát ennek is van egy maximum, amit meg lehet engedni magadnak. Van egy lélektani határ, amit nem lépsz túl. Oké, figyeljetek, beszéljünk most egy kicsit a nagyokról és erről az első verseny hétvégéről. Ugye 3 verseny volt, és Mark Reiners nyerte mindhármat. Ugye róla azt kell tudni, hogy egy 4-szeres világbajnok már most, és hát hogyha valaki egy ilyen nagyon izgalmas világbajnokságot szeretne ebben az évben, akkor kevés lelombozóbb indulás létezik annál, hogy jön ez a német srác, és mindenkit elgyepál 3-ból 3-szor. Ti ezt hogy éltétek meg például, Dávid, te mit láttál az ő versenyből? Ilyenkor meg tudod nézni a nagyok versenyét? Megszoktad nézni? Igen, mindig megszoktam, és mindig, ha még 5 percen van, könyörgök apának, hogy hagyj menjek el megnézni a futamot, mert legtöbbször ebbe az évben változtatás lett, tehát előttünk vannak mindig egy kategóriával. Tényleg? Úgyhogy mindig neccesen, de meg tudom nézni. Schmidt ezen a hétvégén nagyon tudatos volt, és ő agresszívan motorozott, nagyon gondolom be akarja gyűjteni az 5. világbajnoki címét, mint ahogy mindenki világbajnok szeretne lenni, meg nyerni akar. Nagyon kemény volt, tudatos, és eszméletlenül gyors. Az ugrókon is olyan tempóval ugrott el, hogy nagyon durva, tehát hogy nagyon elhitte magáról azt, hogy ő ezt meg tudja csinálni, ezt az egészet. Az kell ehhez egyébként? Tehát, nagyon sok hit akkor kell. Tudod megcsinálni, ha elhiszed? Tehát ez is úgy megy, hogy ha hittel mész bele abba az ugratóba, akkor jobban jössz ki belőle, mint hogyha félelemmel mész neki? De ez igazából igaz az előzésekre is, tehát nagyon sokszor van az, hogy például ha valakit meg akarsz előzni, és már ott vagy, hogy meg tudnád előzni, de az utolsó pillanatban lefékezel, visszaveszed, és mégsem mész, mert mi lesz, hogyha neki mész, mi lesz, hogyha ezért itt ebben a sportban nem szabad gondolkodni, mert nincsen ennyi idő erre, és nincsen ennyi kanyar, meg nem ilyen hosszú a pálya, mire ezt végig gondolt, hogy majd itt meg ott előzd meg, addigra eltett 2-3 kör, és ugye ez itt sokat számít, szóval itt gyorsan kell. Érdekes, amit mondtok, tehát gyakorlatilag ebben a sportban legalább annyira számít az impulzus és a megfelelő önbizalom, mint a valódi tudás. Tehát néha az önbizalom az, ami átlök azon a holdponton, ami ahhoz kell, hogy megcsinálj egy előzést. Az muszáj hozzá, ebből hál' Isten nekem sok van. Nyilvánvalóan, hogyha ugrándoztak a motorokkal és 160-nal mentek a pályákon, akkor nyilván van önbizalom. Oké, a világ leggyorsabb pékéről beszéljünk, Lukas Höllbacherről. Ő a második lett, és jelenleg a világbajnokságban is, ha jól látom, a második helyen áll. Neki mennyire volt kudarcos, vagy ő erre készült, hogy Rainer Schmidtet nem tudja megverni? Hát szerintem mindenképp számított arra, hogy nagyon gyors lesz Schmidt. Viszont szerintem mindent megtent a legjobb eredmény érdekébe, és egyébként szerintem az én szememben mind a ketten ugyanakkor a versenyzők, hisz a Lukasnak nagyon sokszor nem volt szerencséje. Tehát a tavaly
tavaly előtti évben is Metedben az utolsó körben a világbajnoki címért zajló futamban defektet kapott az utolsó körbe, és ezt nem is tudom felfogni, hogy ezt milyen nehéz lehet megélni olyan, hogy pár kanyarra vagy a világbajnoki címtől, és defektet kapsz. Úgyhogy abszolút ügyes nagyon Lukas Hohlbacher is, és keményet előztek az utolsó futamba, a Superfinalbe. Vegyesek a gondolataim, de hát ez a szupermoto. Persze, mennyire ijesztheti meg a mezőnyt egy ilyen fölényes győzelem az első hétvégén? Ez mennyire jelentheti azt, Gergő, hogy az összes versenyen egy ilyen fölényes győzelemre készülni? A sportot ismervén ez mennyire lehet hosszú távú? Hát igazából ez nagy löketet ad annak, aki nyert, aki ennyire fölényesen nyert, viszont ez lehet, hogy csak azért volt, mert például arra a pályára jobb beállításai voltak, vagy csak szimplán azért, mert ez a pálya jobban feküdt, például most a Schmidtnek, de lehet, hogy a következő pálya az olyan lesz, hogy a Hohlbachernek fog jobban menni, és ugyanez lesz, csak fordítva. Vannak ilyen pályák egyébként nektek is, amik jobban mennek? Sokkal is persze. Tudjátok, hogy van benne, nem tudom, abszolút. Egy fél másodperc előnyetek az átlaghoz képest? Melyikek ezek a pályák? Meséljetek. Mondja csak. Hát nekem, ami nagyon nem megy, az például Szent-Vendel. Nem is az, hogy nagyon nem megy, de én nem szeretem azt a pályát, mert veszélyes pálya nagyon, tehát egy betonfal mellett megyünk az egyenesbe, és féktávon, ha elrontasz valamit, akkor vagy neki mész a betonfalnak, vagy neki csapódsz a fának, vagy a patkának neki mész. Tehát én megmondom őszintén, az utcai pályákat annyira nem preferálom, hiszen nincsenek kiépítve, nem arra lettek kitalálva. Viszont az a pálya, ami nekem nagyon megy, az Buszka, Olaszország, az nagyon jó pálya, ott nincsen off-road, sky section van, viszont ott nagyon nagy tempón van. Tehát ott abszolút ott tudok lenni az elejébe, mint itt Albaidába. Gergő, neked a hazai pályák közül? A hazai pályák közül én mindenféleképp Visontán vagyok a leggyorsabb. Igen, ezt akartam finoman kérdezni, és vajon Visontával mi a helyzet, ha már ugye? Nekem az mi a legjobban, mondjuk itthon nincsen annyi pálya nyilván, de az lendületes, meg abban nincsen az, hogy megtörik a lendület, mint például Kecskeméten szoktak még magyar róbék lenni, ott van benne olyan kanyar, hogy megtörik, és nagyon le kell lassítani többször is, és az nem is az, hogy nehezebb, csak valahogy jobban jön ki a ritmus nekem Visontán, mert mindkét irányba lehet menni, Visontán ugye, és ott mindkét irányba jól érzem magam, tehát ott mindkét irányba gyors vagyok szerintem. Mikor voltatok utoljára most Visontán? Hát én most Visontán, mikor szombaton voltam utoljára. És hogy áll a pálya, meséljetek. Dávid, te voltál most? Én is Gerivel együtt motoroztam szombaton. Kérek, akkor meséljetek, hogy áll a pálya. Ugye a épülőben van minden folyamatosan. Igen. Hogy néz ki a Sky Section, az már megépült, vagy még építik? A Sky Section a kész van, az ugratók, viszont nincsen még leaszfaltozva, de egyébként az nem egy hosszú művelet, szerintem készen lesz a következő hetekben. Hát igen, elég nagy lett, tehát az összes helyszín közül, amit a VB-ben rendeznek, hát ahogy láttam, itt lesz a legnagyobb. Tényleg? Igen, 750 méter, azt hiszem 750 méter körül lesz ugye az offroad és a Sky Section egybe. Aha, tök jó. És hát az elég hosszú, tehát hogy vannak olyan pályák, ahol csak van 200-250 méter és ennyi, ami nekem mondjuk jobban kedvezne, de hát most meg itt majd tudok edzeni legalább, itt nem kell elmenni a világ végére ahhoz, hogy tudjak edzeni, úgyhogy majd szerintem ki fogok egy 2-3 napra edzőtáborozni, nyilván többször, nem csak egyszer, kimenni gyakorolni csak a Sky Section-t, illetve az offroad, mert ugye az aszfaltot azt már nem kell, mert itt edzünk már évek óta, úgyhogy azt kell erőltetni. Egyébként hogyan edzetek, Dávid? Bármikor oda mehettek Visontára? Vagy van egy megadott időintervallum, amikor lehet edzeni? Vagy ott vagytok éjjel-nappal, ha akartok? Hát úgy van, hogy vannak zárt körű rendezvények is Visontán, tehát ki szokott lenni írva Facebookra, hogy szabad-e menni, vagy lehet-e motorozni. Igen, a foglaltság függvényében. Így átvitt értelemben szinte bármikor, amikor motoros nap van, akkor szinte bármikor tudunk a versenyeken. És amikor olyan hétvégéken, amikor nincs verseny, ami az én kategóriában, vagy a Geri kategóriájában nem lenne. Ha esetleg valaki nem lenne képben, ezt nektek mondjuk, hogy ugye a Black Star Speedway-ről beszélünk Visontán, és itt lesz a világbajnoki futam, majd július 12-13-án itt lesznek a világbajnoki futamok, és ugye ez a pálya bár már régóta megvan, ez ugye egy átalakításon megy keresztül éppen, pont azért, hogy megfeleljen a Supermoto világbajnokság technikai követelményeinek. Oké,
Ez az első verseny hétvége, ami már lezajlott, és még 2 verseny hétvége van, mielőtt elérkeznénk Magyarországra. Mi a következő, Dávid? Tudod, hogy melyik a következő verseny? A következő verseny hétvége a Szardénia lesz, Olaszország, az egy sziget, nagyon szép pálya. Nekem nagyon tetszik, és ahogy megnéztem azt a pályát, nekem rendkívül gyorsnak tűnik, és egy picit furcsa felépítésűnek, hiszen ahogy láttam, van olyan kanyar, hogy van egy balos kanyar, és például tehát 4-szer kell fordulnod balra, tehát nagyon technikás. Az egy gyakorlatilag egy visszafordító, igen. Úgyhogy Szardénia lesz a következő, utána pedig Szent Vendel, Németország, és utána Visonta. Szerintetek jó helyen van a magyar futam, hogy így a nyár kellős közepén van? Hát szerintem mindenképp, mert itthon, hát mondjuk... Van igen, nincs túl meleg ilyenkor? Igen, meg... Vagy gond, ha túl meleg van? Inkább gond lenne, ha hideg lenne? Tehát, hogy... Hát nem az, hogy hideg, de nyáron lehet, hogy ilyen 35, akár 40 fok is lesz, ami meg már túlzás. Tehát, hogy azért nem tapadnak jobban a gumik akkor? Nem, hogy tapad, rosszabb. Tehát, hogy... A gumit, ugye amúgy is gumimelegítő van a menetek előtt, és ilyen melegben, amikor már 40 fok van, a hőmérséklet 40 fok, az aszfalt lehet 80 fok is, ugye fekete az aszfalt, mi jobban süti a nap is, tehát akkor már nem az, hogy tapad, hanem olvad a gumi, ráolvad, és egyre jobban csúszik, tehát hogy ilyenkor is ugye nem mindegy, hogy milyen guminyomással megyünk, tehát ezekkel lehet játszani egyfajtában mindig más, tehát nem lehet mindig ugyanazt beállítani. Úgyhogy, mi lenne az ideális időjárás a magyar versenyen? 30 fok. 30 fok? Igen. Én kevesebbet mondanék. A motorok egyébként ilyen 18 és 22 fok körül a legerősebbek. Az az ideális tartomány. Igen, az ideális neki, mert nem fő meg a motor, tehát neki sincsen melege. Tehát nyilván nekünk is, tehát ha túl meleg van, akkor mi sem teljesítünk annyira jól, mert kevesebb energiánk van, ugyanez a motornál is. Oké, mit vártok a világbajnokságtól így, hogy túl vagyunk az első hétvégén, Dávid? Hát, tudom, hogy nehezet kérdezek, hiszen csak az egy hétvége az, amiből megpróbálhatod megítélni. Mármint, hogy kit szeretnék a dobogón látni? Igen, mit gondolsz? Igen, közül Gergőt szeretnék a dobogón látni. Mit gondolsz, mennyire lehet Reiner Schmidtnek? Egyébként Reiner Schmidtnek illik hívni, vagy csak Schmidtnek illik hívni? Te beszélgetsz velük. Schmidt. Jó, tehát akkor Schmidtnek... Én csak úgy, hogy Schmidti. Schmidtinek mennyire tűnik ez egy már lefutott dolognak? Ki lehet ezt jelenteni egy hétvége után? Hogy... Szerintem abszolút nem lehet kijelenteni, hiszen egy technikai sportról beszélünk, és bármi bekövetkezhet, egy esés, valami motoron meghibásodik, akkor defekt, vagy valami sérülés, tehát bármi közben jöhet, és szerintem ezt amíg nem intette le a kockázászló az egész évet, addig semmit nem lehet kijelenteni szerintem. Tehát, hogy jó, nyilván, ha olyan akkora pontelőnyben van valaki, hogy nem el se kell indulni, akkor már ki lehet jelenteni, de amíg nincs akkora extra nagy különbség, addig szerintem nem lehet ki, amíg nem inti le a kockázászló az utolsó futamot, addig nem lehet kijelenteni, hogy ki a világbajnok. Mikor lehet egyébként, mennyi az extra nagy különbség, ami már azért behozhatatlan ebben a sportban? Tehát mondjuk, ha 3 verseny hétvégével később megint megnyer még 6 futamot Schmidt, akkor az miért az már egy tetemes az már sejthető akkor. Volt ilyen korábban? Tehát volt ilyen, hogy mindent megnyert? Hát ekkora nagy különbség még nem volt, hiszen Lukas Holbacher, ugye a leggyorsabb pék, ő mindig ott volt nem azt mondom, hogy közvetlen a nyomában, de elég közel tartózkodott hozzá. Tehát mondjuk a tavalyi évet kihagyta, de a tavaly előtt ugye, amikor defektet kapott, akkor extra közel voltak egymáshoz. Mert akkor még ott volt tavaly a Sáre is, a Tomás Sáre. Tehát akkor így 3 voltak így a leggyorsabbak. Ő visszavonult, nem? Igen, ő visszavonult. Ő szögre akasztotta a motorját. Igen. De ő is volt, hogy egy csomó pontot ellopott a Schmidttől, és így ugye a Höllbacher is közelebb került hozzá, tehát így egymással játszadoztak, így vették egymástól pontokat. Jó, mi vár rátok még a magyar futam előtt? Hogyan készültök? Hát Szardénián, hát meg szeretném nyerni. Ezt akarom mondani, most már muszáj nyerni. Igen, nagyon jó lenne, nagyon örülnék, ha szólhatna a magyar himnusz. Mindent meg fogok tenni a legjobb eredmény érdekében, és folyamatosan megyek edzeni, szinte minden nap vagy futok, vagy konditeremben vagyok, vagy fejlesztem a reakcióidőmet, tehát folyamatosan munka megy a legjobb eredmény érdekében, úgyhogy a leges legjobban szeretnék motorozni, a maximumot ki akarom hozni magamból Szardénián, ami a csövön kifér. Jó. Gergő, neked azért egy kicsit ilyen tekintetben elaprózódik jobban a sporttehegységet. Te hogyan tudsz készülni a magyar versenyre?
Készülsz egyáltalán külön rá? Hát a világbajnokságra gondolom. Igen. Mert nekem lesz még egy magyar verseny, egy magyar OB-m lesz még május 3-án. Hát igazából én arzzal készülök fel. A legjobb, a leglegitimebb dolog, elmegyek versenyezni. Igen. Én az inkább egyébként egy edzésnek fogom fel az itthoni bajnokságot, mert ugye nyilván nem vagyunk, nincsenek annyian, tehát nem mérhető össze egy világbajnoki szinttel. Úgyhogy én azzal készülök, illetve nagyon sok konditermi edzés, akkor állóképességi, reflex, elkezdtem most úszni is, hogy minél jobban bírjam, más izmokat dolgoztat meg az is, és nagyon fontos, hogy ne csak egyfajta edzést csináljunk, tehát például az úszásban teljesen más izmok működnek, én régebben úsztam is egyébként, és most újra elkezdtem, és rájöttem, hogy ez azért nem olyan egyszerű, tehát hogy a konditermi edzésettől kicsit besavasodtam, de így most viszont az úszás miatt szerintem jobban fogom bírni a motorozást. Uraim, Kardos Gergő, Berecki Dávid, örülök, hogy egy kicsit tudtunk beszélgetni ebben a fél órában az első futamról, ami Spanyolországban elindította tulajdonképpen a világbajnokságot, és akkor azért még egyszer mondjuk el, hogy július 12-én, 13-án lesz ez Magyarországon, Visontán a Black Star Speedway-en a Supermoto világbajnokság. Egészen pontosan itt van előtte, megszámolom, 4. fordulója lesz. Mindenki jöjjön el, szurkoljon. Mindenki jöjjön el, szurkoljon. Bár csak azért is, mert ha jól tudom, a jegyek fele már elfogyott, úgyhogy tessék felpörgetni, mert hogy mindösszesen kevesen férnek oda, mert ez egy olyan sport, ami nagyon közel van a nézőkhöz, és ezért nagyon kevesen tudnak oda menni a pályára. Úgyhogy köszönjük szépen, hogy meghallgattatok minket. Mi köszönjük. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velem. És ne feledjétek követni az Instagram, a TikTok és a Facebook oldalunkat továbbra is, és természetesen a YouTube-on is, az S1GP világbajnokság világát is, és hát a visontai pályát is tessék követni, mert ott kapjátok majd a legfrissebb híreket az előkészületekről. Sziasztok! Pár hét múlva találkozunk újra. Sziasztok! Sziasztok! Ciao.